Sziasztok! Én most egy olyan videót fogok készíteni, amiben megmutatom, hogy én hogy csinálom magamnak a göndörhajat. Mivel én olyan hajtípusom van, hogy hosszú, nem dús, de nem is annyira kevés hajam van, tehát olyan átlagos és egyenes. Ezért mindig, mikor hajat mosok, akkor szoktam egy kicsit begöndöríteni. Ez pedig úgy történik, hogy én a Sommától ezt a fajtát használom, mivel hogy ez hajerősítő sampon, és nekem az kell. Ezt a szájat felkenem, persze előtte bevizetem a hajam, felkenem és leviszem. Aztán ezt a nem márkás, de mégis jó hajbalsamot használom. Ezt már lemostam a Sommát, azután felkenem, és várok 5 percet, és azután meg lemosom. Ezután jól megtöröm a hajamat, tehát szárazra törlöm, és azután ezt a hajvégápolót az Avantól használom. Semmi különös nincsen benne, annyi van ráírva, hogy hajvégápoló szérum. Ezt felkenem a hajvégekre, beledörzsölöm, ha fejem megy, az se baj. Ez ilyen olajszerű érzés, de hogy jó az illata. Okay. Ezt megvárom, vagy 2 percet szoktam várni, hogy beleszáradjon. És ezután, most nem nézzétek a dobozt, csak egy ilyen pumpás végűbe beleöntöttem sót, meg vizet, és avval befújom, de az a lényeg ennek, hogy tehát nem szárazon kell semmiféleképpen, mert akkor tönkreteszi a hajad, hanem vízesen, mert így nem szívja ki a hajadat. Csak a vízt persze. És hát ezt szoktam ráfújni az egész hajamra. Nem túl sokat kell, mert bántatja a hajunkat. Én egy keveset szoktam, de hogy mégis könyveled legyen. Igen. Ezután ilyen szivacsokkal mindenfajta színben van nekem. Most csak ennyit hoztam, de van vagy 20-30 darab. És ezeket fel szoktam tekerni a hajammal. Így itt betekerem a hajam végét, és akkor így feltekerem. És végül meg így át kell dugni, de ezt szerintem tudjátok, hogy hogy kell. És ebben betekerem, én egy éjszakán át szoktam hagyni, de ha ti nem szeretnétek, akkor úgy is vezehet, hogy rárakjátok a hajszárítót, és megszárítjátok, azután még megvárjátok még kívül. És én 4-et szoktam az én hajamba, mivel hosszú és nem kevés, se nem dús. Akinek dúsabbnak inkább ajánlom a 6-ot vagy a 8-at. Akinek meg kevésebbnek meg szerintem elég 2, csak a 2 felé veszi a cincseket. És tehát ennyi. Ez a videó nem annyira rövidre sikerült, de amit el akartam, azt elmondtam. És ez nekem 2-3 napig göndörni szokta tenni. Mondjuk az én hajam olyan, hogy ha hajat mosok, akkor utána begöndörödik egy kicsit, és 1-2 napig azt bírja. Utána még ez is tart egy napig, de hát addig is tudom. Tehát 3-4 nap
ki milyen könyvtörét teszi. Köszi, hogy megnéztétek, sziasztok!